a pártomon lesz! Jobb is saját makarodik innen! Nem állok jót magamért! Pannos kellett idődni az urrát! Amikor úgy belejöttem a bókolást, soha még nem éreztem, hogy itt sziporkálik a szellemem! Most! Ez ki? Most nem tudom, megismer engem? Nem. Nem ismerem az urat. Pedig én már akkor ismertem az urat, amikor még csak ekkora volt. Én? Igen. Kuraságod volt a világ leggyönyörűbb csecsemője. A hölgyek, mint karjukra vették, úgy csókolgatták, majd megették. Majd megették? Igen, jó barátja volt a megboldogult apja urának. Megboldogult apám. Igen. És az anyájas nemes úr volt. Az én apám? Igen. Ön jól ismert? De még milyen jól? És nemes embernek ismert? Na persze. Fele se tud eligazodni ezen az egészen. Miért? Vannak hülyék, akik azt állítják, hogy boltos volt. Hogy boltos volt? Egyszerűen rágalom. Az az igazság, hogy nagyon is nyájas és finom úr volt, és mivel jól értett a szövetekhez, mindenütt kiválogatta a legjobbát, hazavitte, és aztán átadott belőle a barátainak jutányos áron. Nagyon örülök, hogy megismertem az urat. Végre van ember, aki személyesen tanúsíthatja, hogy nemes ember volt az apám. Hát megesküszöm az egész világ előtt. Örökké hálás leszek az úrnak. Tulajdonképpen mi áradban van itt? Hát nem sokat azután, hogy megismerkedtünk jó nemes és nemzetes néhai apja urával, én magam. Egy világ körüli útra indultam. Világ körüli útra? Az jó nagy út lehet. Nagy bizony. Csak most 4 napja tértem meg a nagy utazásból, és mivel annyira szívemben hordok mindent, ami uraságodat illeti, hát rohantam ide az örömhírrel. Örömhírrel? Miféle örömhírrel? Hogy ezt tudja, hogy itt van a török szultán fia? Nem tudom. Ugyan? Nem tudom. Pedig olyan káprázatos kísérettel érkezett, hogy az egész ország a csodájára jár. Mindenki úgy fogadja, ahogy csak a legelőkelőbb uragadt szokás. A becsület istenemre nem tudom. De ami őre nézve a legnagyobb örömhír, a beleszeretett uraságod lányába. A török szultán fia. Az én lányom. A török szultán fia az ön lányába, és egyetlen vágya, hogy az ön veje lehessen. A török szultán fia az én veje. A török szultán fia az ön veje. Amúgykor meglátogattam, sőt, hogy tökéletesen beszélek törökül, ha belemelegettünk a beszélgetésbe. Ez csak azt mondja nekem. Axiam prox solerus ala Mustafa Zsidelum ala Bahem Verehin üsszerek árpilat. Vagyis nem is veszel egy gyönyörű lányt, ennek a párizsi nemesnek, Zsurdennek a lányát. A török szultán fia mondta ezt róla. És amikor mondtam neki, hogy ismerem önt régről is, hogy a lányát is láttam, a fel sóhajtott. Marababa Sachem. Umi halálosan beleszerettem. Marababa Sachem. Ez azt jelenti, hogy Umi halálosan beleszerettem? Pontosan. Jó, hogy mondja. Hát én sose jöttem volna rá, hogy a Marababa Sachem az azt jelenti, hogy a halálosan beleszerettem. Milyen csodálatos nyelve ez a török. Ez egy csodálatos, amit az bárki képzel. Hát az például tudja, mit jelent az, hogy kakarakamusen? Kakarakamusen? Nem tudom. Édes lelkem. Hát, ki hitte volna? Kakarakam, musel, édes lelkem! Hát én nem tudom, hova legyek a boldog! Egy szóval, hogy befejezem küldetésemet. A nagyszultán fia ide küldött, hogy megkérjem az ön kedves lánya kezét, és hogy ön méltó apósa lehessen. Hát megteszi önt mamamusinak. Ez az egyik legnagyobb méltóság nálunk. Mamamusi, ez olyan, mint nálunk a lovag. Ennél már nincs előkelőbb nemesség. Egy rangban lesz a földkerekség leghatalmasabb uraival. Kérem, veresse hozzá a személyesen, mondja pedig köszönetek. Köszönöm, éppen őjön ide. Őjön ide? Igen, és magával hoz mindent az avatási szertartáshoz. Gyors intézkedés! Szerelme, nem türkésedelmet! Baj van! A lányom beleszeretett valami klánba!
De milyen makacs elhatározt, hogy nem megy másik feleségül? Majd másképpen beszél, ha megismerje a nagyszultán fiát. Ja, most van itt egy csodálatos véletlen. A nagyszultán fia ugyanis csak nem szakasztott másernek a Kleónnak. Ismerem ezt az embert, az imént mutatták az utcán. A régi szerelem könnyen átcsapod az újba, s aztán már... Ambuszaim, oki barát a csurdina, szállam a lajbomba. Azt mondja, legyen az ön szíve Jourdain úr egész esztendőn át hasonlatos a rózsa tövéhez. Ezért udvarias szolgálatban. A legalázatosabb szolgája vagyok, szultán fi őkenségem. Kárigár Kambotó Usztibora. Usztió! Katamélye ki bestünk beste hallamóra! Kérjük, hogy az éghágyok a kuraságokat az oroszlán erejével és a kígyó okosságával. Kérem, hogy az ég áldása kísérje minden lépését. Oszabina, Szadok Baba Jorakatura. Belmen. Kéri, menjen gyorsan vele, keresse fel kedves leányát, készüljenek fel a szertartásra, majd pedig kössék meg magát a házasságot. Ennyi minden két szóval? Igen, a törökkel, milyen kevés szóval? Sokat mond, kérem, menjen gyorsan vele, ha kéri. Nincs ott a balek! Ha mertenség a mondatása, adhatnájodban a bolondját! Dorimer! Dorimer! Gróf úr! Dorimer! Gróf úr! Nagyon kérdezik a segítségünkre ebben a játékban! Te vagy a Szovjet! Meg se ismertelek, micsoda vaskora! Bizony! Mit nevetsz? Ha van, mint neveti, gróf úr! Mit? Fogadni merek, nem találja ki, micsoda haditervet ezeltünk ki Jourdain úr ellen, hogy a lánya kezét az én gazdámnak adja. Hát nem tudom, milyen a haditerv, de azt tudom, hogy meg lesz az eredmény, ha egyszer te vagy a hadvezér. Ismerem, gróf úr, mint a rossz pénz. Na, beszélj, hát mi van? Mindjárt meglátja saját szemben, hogy mi az újság, az elejét meg elmondom ott kint magam.